Sziasztok! Gyertek és körmözzetek velem. Most kezdtem el, úgyhogy még nem maradtatok rá a körmözésről. Megálltam egy cigire, de közben mutatom a kiinduló pontot. Szűkített kocka lesz a körmön, fekete, és ami csillogós lesz benne. Ezt éppen most szedem le, meg ezeket is. Erről már leszettem, lecsiszoltam, levágtam a bőrt, meg minden. Úgyhogy igen, úgyhogy így állunk. Mutatom a szint, amelyiket fogom használni, az pedig a 050 lesz. Így mondom, hogy tudjátok. Azért mondtam így, aki nem ismerni a számokat, vagy a betűket, akkor tudja, hogy miről beszélek. Szóval ezt Tristan L-ses körömlak, vagyis ő nem lak, hanem ő, igen, értitek, mindegy. Ebből pedig ezen nincsen szám, szóval nem tudom nektek megmondani, melyik az. Ja, bocsi, de 01-es, és ez lesz majd rajta. Igen, ez a kettő. Úgyhogy tartsatok majd velem. Na mi van? Na megint beleszólsz a videómba. Te. De most is videózok. Jó, majd akkor gyertek a part 2-be. Puszi mindenkinek. Azt elfelejtettem mondani, hogy a formákat, meg az ilyeneket nem nagyon nézzétek. Nem vagyok körmös, ez egy hobbiból csinálom. Meg stb. Úgyhogy ja.